követően rendelkezik azokkel az ismeretekkel, hogy hányan vannak, mennyit aludtak, milyen szabadokra, tüntettek a mutatásra, minden tudod, hogy megkérdező, megkopálásos időkattal azt a tüntet megpróbálják látni. A csibészek nyugodtan közlekednek, úgysem sejtenek arra, hogy nem is megszakül a forgalomban, ott van két eszköz. Fekete a BMW, illetve a Premier Transporter. Az elfogást, illetve a megállítást készítést nyilván egy gyorsabb eszköz tudja végrehajtani, és a csoport fölmutatja a nagyobb járműveknek helyet. Felzárkóznak az úgynevezett eszköznek, megvárják, hogy az alkalmazkodik a szituációt, a fordulón, és a zártatlan kívülek engedik azt, hogy megcsinálják az ütés. Csibészek vagy észrelik, vagy nem, hogy kéklámpás eszközök vannak mögöttük. Ha van egy kis sütnivalójuk, akkor szépen megállnak és feltartott kézzel megállnak, kiszállnak. Ha nem, hát akkor bizony rákényszerítik őket. Miért fizették fel? Megszálljuk. De nem úgy tudjuk, hogy nem akarják adni magukat, mint lehet ilyen versenyek versenyek, ez nem fog menni, ez biztos, hogy nem fog sikerülni. Igen, keresztbe áll a valami járni, amikor sikerül, akkor nem próbálják megállítani. Ebben van. Látod? Ennyi volt, nem tud tovább haladni, nem tud tovább haladni. És így van. Költős, biztosítás, gyerekek kívülre hátul, nem is tudnak tovább menni. Semmit nem tudnak az ablakon. Kívülről ki kell nyitni az ajtót a vezetőnek, mindkét kezét látnia kell a rendőröknek. Így van, kiszáll az autóból. Hátulról megkötődik átvizsgálják, hogy mégis valaki hátulról hátulról. Folyamatosan van biztosítva a személy, amikor így van, hátulról bilincselés, folyamatos biztosítással, senkinek tudom, kezdjük elkülönni, hogy nem áll a csapatnak. Érdeljen le! Kezeket tartóra! De most mi bajotok van? Nagyon fontos az, hogy akkor először nem kell produkálni, mind létszámban, mind fegyverben, hogy az elkövetőnek eszükbe se jusson ellenállni. Tehát gyakorlatilag le kell őket sokkolni, mind gyorsaságban, mind hangba, mind pedig az, hogy történik, hogy riak, megrévő elkövetőkkel kell, hogy szembe találni. Rendőrként ez nagyon fontos a tempó, a stabilitás. Hangos lesz a jövő. Abszolút elviselni! És amikor a csibészek bent vannak a elszállító eszközben, ez a labdókocsi, igaz? további fegyverek, nagy Isten, robbanókészülék, robbanószerkezetek felszikatnak. Ha nincs semmi gyanús, nincs semmi a látható jelenleg, hogy megvan szerint az eszköz, akkor nyilvánvalóan az egyik rendőrű majd látszódó, hogy nem hagyjuk az autót. Átvizsgálják, előre hátrafelé haladva, a kutastér, újabb fegyvert találtak, jönnek a bizonyítékok, a bíró körülnek, idézve körülnek, mindenki boldog, aktív, sikeres, olyan nem volt. Igaz, hogy az autó kerekeikre az első parkolóig lehet menni. Csibészeknek van pénzük, majd megjavítatják. A rendőr. És ennyi jó, hogy nem tartják a forgalmat, tovább haladnak. Köszönjük! A másik bemutató egy azt jönnek a csibészei, megközelítik a kiszolgált célpontokat, a környéken kerül a sávban. Rendőri jelenlétnek, biztonságról. Fáradt, nem sokára vége a műszaknak is. Ideális a célpont. Ez mikor jön és újra a rendőrök? És 3 lett, kocsi rendőr jön, vagy csak 2? Majd meglátod. Megnézzük a környéket, még egyszer meggyőződik arról, hogy nyugodtan végrehajthatják a sajátos akcióikat.
abban, hogy a mai nap az Isten lábát is megfogják. Biztos távol van a banktól, megállnak. Teljesen belolvadnak a környezetükbe. És teljesen hétköznapi polgárként megközelítik a kiszerelt célpontokat. Határaink levonultak, minden nemzet képviselteti magát az utcákon, tehát nem kell azon csodálkozni, hogy esetleg babos kerülőbe is járkálnak az utcán, ez teljesen természetes, mindent elfogadunk. És ebben mennek a bangászok, ahogy van. Még mindig nincsenek rendőrök, nagyon jó, ez a mi napunk lesz. Hát akkor nézzük meg, hogy mi van benne. Áldázok, nagyon áldázok, elfoglom őket szépen a földöt, felháborítók, vannak főfigyelők, a bankokból láthatóan. Hoppá, igen, feltűnt, hogy elkövető, ilyenkor elvileg dolgozik a tisztolódó, visszatérítődik az épület. Jönnek egymásba, a tűzpárval, a tűzpár, ketten feltettek a megészíték. Ilyenkor meg kell próbálni tárgyalni, nem lehet tovább tűzpartot tűzni. Itt a rendőrség terrorelhárító szolgálata. Felszólítom, hogy fegyverüket hátrahagyva, felemelt kézzel jöjjenek ki! Babalyok, jönnek? Nem kábráltak, hogy nem jönnek. Itt az elég, hogy jönnek, nagyon jó. Amennyiben nem adják meg magukat, csapaterőt fogunk alkalmazni, és be fogunk hatolni. Szempontjából tisztában megközelítjük a következményekkel, illetve a környéken lévő a rendőrség zárás, a külső zárásról nem tudtak meg különböző a zárásról. Közben megérkezik az akciócsoport is, helyreállítjuk a szalakat, illetve az eltét. És szeretnénk bemutatni önöknek egy olyan módszert, amit a vezetési alapjáról lövöldözni még fognak. Egy-két szavazatnak a fejlődő csoport megközelíti a behozatási pontot, a lehető legbiztonságosabb irányból. Úgy néz neki, hogy mosolygósan közel állnak egymáshoz, egymás pártörtént szerződését használva, mindenkinek megvan a saját biztonságának a fegyverével. Az első emberben általában egy pajzsban lövöldét álló pajzs, ami természetesen van egy kínlelő, aki látod minden előtte, és a pajzs mellől megfelelően ez egy különleges lőeljárás. A lényeg az, hogy egy csoport így tudja megkötni a változási pontot, és együtt mozognak, egymást biztosítják, a tovább mindig az első embert pedig a többieket. Egyszerre mozognak, a fegyverek folyamatosan célpontra lépnek, felállnak a beadolási pontra. Valószínűleg itt egy két oldalról történő beadolást tudnak végrehajtani. Ennek az előzménye az, hogy meg kell vizsgálni a beadolási pontot, tehát hogy az ajtó az miből van, zárva van, csukva van, nincs esetleg megszerelve, árammal, felforrósítva, bármivel. Hát itt sajnos az ajtóknak zárva van. Nagyon gyorsan, hirtelen, meglepetésszerűen a gyors behatolás, az ellenállás teljes leküzdése, a szűzszak azonnali kiutatása. Ők még gonoszak. Ők ketten gonoszak. Meghal, hogy mi van vele, nyilván el kell venni tőlük a fegyvereket,
meg kell nézni, hogy van-e rajta egy robbanószereket, bármilyen tovább emlékelnek a csapatról, a bankban lévő személyekre. Akit lehet, ezt meg kell bilincselni, ha egészségi állapot engedi, és ki kell vinni, majd megfelelő börtönkórházba ellátják. Ha esetleg valaki nem sikerült ülni ezt a alaprendes föl, nem tudja az elsőnek, mikor ebben a beadolásban olyan fontos, hogy az ajtóban is maradnak ilyen tisztelő, hogy sikerült végre hajtani, vagy sem, akkor a még lesz ilyen. Az eszköztetején volt látható, nagyon fontos, hogy amíg föláll a csapat, és felkészülnek a bevatolásra. Székülözik azt a házat, és lassan elkezdjük az utolsó elmondások, és harmadik kapcsolatunktól. Igen, értünk egy főztetik autóval a világítszanék. Gyere Nándi, gyere onnan, jön egy autó még lesz. Gyere. Minden békés, minden rendben van, megérkeztünk az épülethez. Még egy kör, valamelyik köttek. Majd amikor a helyzet adja, és ideális a körülmények ahhoz, hogy megálljanak, illetve a védett személyek kísérjék az épületben, akkor a megfelelő helyen megállnak, kiszállnak először a testőrök, felveszik a védelmi elvonatokat. Ezért hívják bírának, mert elvileg mindengából biztosítja igen hatékony és gyorsan a támogatásra eltérítőt. Meglátjuk, hogy ezt sikerülni a hát megállod azt közül, először van a testőrök, hogy kiszállni járni minden. Majd amikor átosították a helyszínt, akkor 8-10 méter sugod a következőbb a védesztényének, életben maradnia, utána kiszállhat a terves személy. Nagyon jó, tiszta Ukrajna, bocsánat, Magyarország. Nagyon elegáns, tapsoljuk meg, nagyon neves politikus, igen, sok jót tett már nekünk, ezeket akarják. Szavazzatok rám! Szavazzon mindenki rá, én rá tudok szavazni, biztos, főleg a maguk szakják elég. Nagyon jó, tehát figyeljük, hogy minden irányból, előről is, oldalról is, hátulról is védik, folyamatosan figyelnek. Akik mellette haladnak, másfél lépésnél melegenek messzebb, hiszen bármikor rájuk kell lenni, a testükkel meg kell védeni a szemét. Akik pedig előjött a hátul van, akik a külső gyűrűt biztosítják, ez a 8-10 méteres távolságon tudjuk megtartani mindenkinek, hogy ne legyen ez probléma. És amikor belent az épületben, a bejáratokat biztosítják, minden olyan gyanús jelenleg arra utal, hogy a támadás készül, feszülten figyelnek, igyekeznek megvédeni a VIP személyeket. Végzett, aláírta, leadta a szavazatát, remek, nagyon szép, nagyon jó minden. És hát szeretne távozni. Ilyenkor újra feláll a valakban, és megpróbálják elhagyni a helyzetet, a dörtet, minden baj nélkül. A tüzed. Igen, tudésegyek is. És hát a politikus pedig a politikus is népszerű szeretünk. Amikor ünneplik, azért közel az emberekhez, elkerülik a biztonságot, a tanácsával. Szavazz rám! Szavaztok! Szavazzatok rám! Tehát amit mondtam, hirtelen 4 fegyverrel tartoztak a két elkövetőt. A VIP személyt azonnal bekísérték. Az élő pajzs gyakorlatilag megakadályozta, hogy találtak kapni a védett személy, illetve a fegyverek minden hatékonyan leküzdötte itt a
támadókat, azt azért tudni kell, hogy itt olyan képességű embereknek kell lenni, akik ezen a lőtávolságon nem hibáznak, a civilekben nem ülnek bele, sokat tudják eltalálni, akik el akarnak találni, tehát nincs vaktában a lövözés. És ha valakit le is küzdöltek, utána oda kell menni, át kell vizsgálni, már mindenki rohangál, visít, szalad, viáki, kimenekítve. Már csak a biztonsági emberek nem adtak hátra, hogy megnézzük, hogy mit dolgoztak, mit találtak. Este a sörmelet jól megveszünk új honlokon kettet, pedig a hordán nagyon állat. Meg kell nézni, hogy esetleg életben van-e nála még fegyver, nagy Isten robbanószerkezet a testén. Afganisztánban sajnos is Irakban nagyon jellemző, hogy mindamellett, hogy fegyveres támadást követnek el, utána megszabadít a saját testüket jó kis finom övvel, mellénnyel, és nagyon durva pusztítást végeznek. Fontos, hogy ilyenkor az emberek ne menjenek a közelükbe, ne csoportosuljanak a másodlagos robbantásoknál, nagyon-nagyon nagy veszteségeket lehet szenvedni. Nem kell jól megnézni, hogy mi történt tisztes távolból, is lehet tájékozódni. Ezt hagyjuk a szakembereknek. Minél kisebb erőt kell ilyenkor kitenni a veszélynek. A legfontosabb, a legeslegfontosabb, hogy a VIP személyt elvinni, az ártatlan civileket megfelelő távolságon fordonon kívül vinni. Az áldozatokat, akik ugye a csivészek voltak, hát őket pedig meg kell nézni, élnek, nem élnek, fegyvernek, hogy van náluk, hogy nincs náluk. Köszönjük szépen! A szakfilmbemutatóját látták, gyerekek köszönhetek a hüvelyeket. Tehát, hogy mondtam, hogy lelkes amatőr csapat, airsoft csapat, nem kis tudással, nem kis lelkesedéssel. Köszönjük szépen még egyszer mindenki, és további szép napot kívánunk, élvezzük a programokat!